ő, ez itt a Shadow of Light PC első adása. Itt van velem Vandenster, én Dante vagyok. Szervusztok! És ma a COD Black Ops első részét fogom tesztelni. Ezt a játékot én kivittem. Hát kezdjük is a főmenüvel, igazából nem lett rossz. Tényleg itt van Mason, ül a székbe, elfogták. És akkor hát... ennyi lenne így. Itt tudjuk az eger görgőjével itt választani. Campaign, multiplayer, zombies, settings, quit. Na nézzük meg a settingset. Van a graphics beállítás, tehát a grafika, a sound, a hang, ez nem tudom mi, játékról is van. Itt az alapbeállítások, ez a készítők, itt vannak a irányítás beállítások, a nézés, a mozgás, kombat, minden, a célzás, minden van itt. Menjünk a graficsra, itt nekem, hát tőle a monitorom telhetően full úgy nagyjából. Van videó, hogy full source-on akarok, tehát teljes képernyőn vagy nem. Ez nem tudom, hogy mi, ez jobb, ha autó, mert eléggé megkeserítheti az életeteket. 60 Hz, tehát igazából minden. Itt elég sok mindenre be van állítva a hang beállítások, nagyon sok minden beállíthatunk, azért eléggé. Na mindegy, kezdjük is a játékot. A multiplayer és a zombit azt nem tudom bemutatni, mert valamiért a gépem nem engedi. Campaign. És itt vannak a pályák. Nekem összes ki van víve. Mindegyikből mutatok egy kis darabkát. Érdemes ezt a játékot amúgy letölteni, vagy megvenni. Tudunk új játékot, folytatni tudjuk új játék, tehát a missziót kiválasztani és a inteleket megnézni, mennyit szedtünk fel. Na akkor jöhet is a játék. Úgy kezdődik a játék, hogy Woods társunk, és még következő két pali, így beszélünk mindenségről. Aki tud annyira nagyon angolul, az fel lesz ugye fordítani magának, én nem fordítgatok most. És mutatják a térképen, hogy hova a következő olyan célpont, ahova kell menni. És lassan jönnek váratlan emberek. Nagyon időbajos emberek ne játszanak a játékkal. Most kezdődik a kis akció. Közben Woods belebaszta a kezébe embernek. Kést. Fejbe lőtte, vagyis hát vállon lőtte. Viszont a játékba belekerült. Belekerült az a... hát nem is tudom, nem mód. Hát a csonkítások belekerültek, ez nagyon jó, feldobja a játék hangulatát. Hogy megcsonkíthatjuk az embereket. Például most az 5-ös gomb lenyomásával ilyen gránátvetővel felszerelt fegyverem van. És akkor 5-ös gomb lenyomásával tudom aktiválni a gránátvetőt. Normálon viszem a játékot, aki nem akar meghalni örökké, az legalábbis én tapasztalataim szerint az ne nagyon vigye hardon a játékot. Megbánja a végén. A sztoriról annyit, hogy ez egy visszaemlékezés, mégpedig az egyik világháborúra, azt, hogy különösebben nem tudom melyik, és amit mondtam a legelején, amikor menüben voltunk, a főszereplőnk Mason, őt elfogták ugye, és kihallgatáson van, ő Mason. Kihallgatáson van,
és akkor el kell magyaráznia, vagy mondania mindent, amit csak tud, mindenféle információt. A játéknak az összes több rész óta sokkal szebb lett a grafikája, és olyan effekteket raktak bele, ami eddig a többiben soha nem volt. Hát van sokkal újabb fegyverek, meg mindenféle sokkal változatosabb küldetések. Mint például itt még olyat is lehet, hogy ilyet. Ez az egyik, a másik meg az, hogy a fegyverek terén azért is újabb, vagy meg változatosabb, mert itt már van ez az alapi gépfegyverünk. Kapunk mellé egy kis pisztolyt. És nagyjából ennyi. Meg egy gránátot. Most például az egyik kedvenc pályámat láthatjátok. Itt Hongkongban vagyunk. És elfogtunk az előző pályán egy embert, pontosan hogy az embert, és őt hallgatjuk ki. Elég durván. Mert ő olyan információkat tud, ami számunkra nagyon fontos tud lenni. Tehát most itt fog a képbe jönni Nova 6, egy különleges osztag. Érdemes szót tenni majd többször is róla. Itt most mindent elmagyaráz. De, mit tesz Isten? Lassan, ugye nem lenne a játékban akció, hogyha legalábbis a pályán, ezen a pályán. Hogyha lassan nem ugranánk, vagy ugranának a nyakunkba a divatfalvi köcsögök, és hát csak figyeljétek. Amint mondtam, a divatfalvi köcsögök meg is érkeztek hozzánk. És itt is volt, ez már az MV2-ben is megtalálható volt. A jobbal klikkel használható fegyver. És érdemes szót ejteni arról is, milyen gyönyörű szép az eső. Ahogy látja, nézzék csak a kesztyünket, eléggé szép. Az is, hogy elázik. Például a kokháért. És hát itt is van egy kis action, amit elbasztam. A játék során egyszer szóba jött, ez egyik régi társunk, Reznov. Ő hát enyhén szólítva elég kemény gyerek. És miért? Azért, mert mindig kiáll Masonért. Azt nem tudom, arról szerintem a fingom nincs arról, hogy hogyan és miért, de lényeg a lényeg, hogy most a legutolsó pályát láthatjátok a játékból. Itt egy hajót kell leostromolni helikopterrel, és igen, ez is egy jó nagy újdonság, itt helikoptert használhatunk legalább. Láthatjátok, ezt a törészúzás itt is megvan ezen a hajón, például. És térjünk a következő dologra. Itt vagyunk a pálya legvégén. Próbáljuk leállítani a robbanást. De no csak ki. Jöhet meg. Dragovics, bizonyám, a játék főgonosza. De persze a társunk mellett, vagy Vallon nevű. Mi megpróbáljuk lerántani, de sikerül is. Aztán Dragovicsnak soha nem kegyelmezünk, mert ő egy köcsög. Egyértelműen. Mason szétveri a fejét,
Így. És akkor belefolytottuk Dragovicsot a vízbe, és el kell tépnünk. You did it, Mason. You did what I could not. Mason! It's over. We won.